A Partners Hungary Alapítvány a Their World Act for Early Years kampányának keretében Magyarországon a Minifesto projektet valósítja meg együttműködésben a Kora Gyerekkori Platformmal és a Nemzetközi Lépésről a Lépésre Egyesülettel. Kerestük azokat a programokat, működő kezdeményezéseket, amelyek a kora gyerekkori fejlődést támogatják. Ilyen a Csobánkai Csodaműhely Egyesület projektje is. A Csodaműhely Egyesület 2016-ban alapult. Lelkes önkéntesek és a csobánkai roma családok közösen alapították meg, de akkor nekünk már működött a tanodánk. Fölvállalták a roma emberek azt, hogy nekik van igényük arra, hogy segítséget kérjenek, és végre kaptak erre lehetőséget, hogy volt kitől. A családok szájról szájra adták azt, hogy van egy lehetőség, ahol tudunk valamilyen módon a tanulásban, az érvényesülésben segíteni nekik. Nekünk egy összetett pedagógiai programunk van, amiben a játékpedagógia, a művészetpedagógia, a játékos matematikai készségfejlesztés ugyanúgy helyet kap, mint az, hogy leülünk és megcsináljuk a házi feladatot, mert aznap délutánra lehet, hogy pont az a feladatunk. Jelenleg 5 elemből áll ez a programcsomag, de ez változik. A kora gyerekkori rész azokat a programokat tartalmazza, amire szükség van, amit az itt élő közösség életre hívott, vagy valami problémájuk megoldására jött létre. Sok év alatt alakult ki az Életre való tudásprogram nagy csomagunk, amiben benne van a tanoda, ez a legnagyobb programeleme a Csodaműhely Egyesületnek, és mellé zárkózott fel a kamaszprogram, és van a felnőtt képzésünk, olyan felnőttek, akik sok éve nem tudtak tanulni, nem volt rá lehetőség, hogy szakmai végzettséget szerezzenek, hogy befejezzék az általános iskolát. Ezek a felnőttek tudtak bekapcsolódni, és mindig lenyűgöz az elkötelezettségük. Egy olyan környezetet hozzunk létre a gyerekek számára, ami inspiráló, ami támogatja az ő fejlődésüket, ami a világ megismerésére ösztönzi őket. Azért szerettünk idejárni, mert nagyon jó közösség, fejlesztik a gyerekeket. Jó, mert lesz sulis csoportunk is, és így már ő is többet tud jönni, hogy erre a suli felkészítős dologra jönni, úgyhogy nagyon várja is már, hogy tudjon jönni. Úgyhogy szeretnek a gyerekek nekem nagyon ide járni. Jó összeszokott közösség van itt. És ugye, ahova van minden héten el tudnak jönni, egybe vagyunk, itt beszélgetünk, ugye vannak a gyerekeknek foglalkozások. Mi elképzelni sem tudjuk a munkánkat a helyi roma közösség nélkül. Minden elemébe belekapcsolódnak, munkatársainként dolgoznak, önkénteseink kerülnek ki. Ha bármi problémánk van, velük együtt próbáljuk ezeket a dolgokat megadni. Ez egy egyenrangú viszony, ami köztük és köztünk van. Hát meg van hova eljönni anyukáknak. Délelőttönként van egy olyan rész az életükben, hogy ki tudnak kapcsolódni, és együtt lehetünk, és nem kell gondolni másra, csak az együttlétre. Mi nagyon szeretjük őket, és én azt hiszem, hogy ők is nagyon szeretnek minket, mert itt vannak nagyon-nagyon szoros érzelmi kapcsolatok. És mindannyian látjuk azt, hogy milyen jó egy picit előbbrébb haladni. Több foci csapatunk van, a tanodás gyerekeknek is van lányfoci, 2 nagyobb fiú foci csapat, és a mini foci, ami a kora gyerekkorhoz kapcsolódik. Ez egy integrációs programunk. Csobánka ugye egy nagyon összetett vegyes falu, vannak nagyon jómódú családok, vannak kevésbé jómódú családok, és ezek a gyerekek mindenhonnan jönnek, de a játék öröme az megteremti azt a kapcsolódást. Megtanuljanak a gyerekek figyelni egymásra, hogy ne egymás legyűrése legyen a cél, hanem a kooperáció, az együttműködés a sport során is. A mi programjainknak megvan a pontos kerete, mi ezt nagyon szívesen bárkinek fel szoktuk ajánlani, ingyen és bérmentve, hiszen látjuk,
hogy mennyire jól lehet ezzel működni. Azok a gyerekek, akik már ebben nőnek fel, ezek egy teljesen más szocializációt kapnak. Gyakorlatilag más szemlélettel is látják a világot. Magabiztosak, egyenlő esélyt látnak maguk előtt. Minél korábban szeretnénk jelen lenni a gyerekek életében, hogy ki tudjanak bontakozni, hogy ne jelentsen az egy borzasztó nagy akadályt, hogy ők roma származásúak vagy hátrányos helyzetűek. Ez a mi küldetésünk, ez a mi missziónk. Azokat a lehetőségeket megteremteni, amivel megvalósíthatják az álmaikat.